Üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Jankovics Krisztián vagyok, és a Fédermánia műsorát látjátok. A magyar horgászok évről évre egyre többen látogatnak ki a Bledi tóhoz. Idén is találkoztam több olyan pecással a tó partján, akik először jártak ott. A velük való beszélgetésekből is kiderült, hogy az odalátogató horgászok első számú célja, hogy egyáltalán eljussanak kapásig és fogjanak egy pontyot. És ha ez sikerült, akkor a következő cél természetesen egy 20 kg feletti álomhal kifogása. Sajnos a beszélgetések és a beszámolók alapján sok odalátogató sporinak beletörik a bicskája a bledi horgászatba. Ebben a filmben nekik és a jövőben a tóra ellátogató horgászoknak szeretnék segíteni most egy kicsit. Eddig 4 alkalommal voltam Bleden, és minden alkalommal sikerült 20 kg feletti pontyokat fognom, ráadásul nem csak 20 pluszosokat, hanem minden alkalommal 25 kg feletti példányokat is. Tavasz kivételével, amikor jó részt nem is engedélyezik a horgászatot, voltam már minden évszakban. Első alkalommal nyáron, amikor is 3 darab 20 kg-nál nagyobb pontyot sikerült fognom, míg második alkalommal télen, amikor is 2 darab példány jött. Ezekről a horgászatokról már láthattatok filmeket, de az idei pecáimról még nem, most ezeket szeretném bemutatni nektek. Ez év nyarán egy nyaralással egybekötött horgászatot terveztem Bledre, miután az egyik Facebook csoportban sikerült 3 darab eladó napjegyet találnom. Ezúttal a főszerep a nyaralásé volt, ezért minden nap csak a délutáni órákban érkeztem ki pecázni a vízpartra. A horgászatra szánt rövid idő ellenére 6 darab halat is sikerült fognom, amelyek között megérkezett az új bledi pontyrekordom. Ez brutál gyors volt. Ezt a botot körülbelül 5 perce dobtam be. Nem is számítottam rá, hogy ilyen gyorsan kapást legyen, hát nem is volt még soha Bleden ennyire gyorsan kapásom. És elmentem innen a botoktól. A biciklihez is úgy kellett visszaszaladnom. De a lényeg, hogy meglett a hal, vagyis hát legalábbis horgom van. Az előző helyen, hát nem akarok butaságot mondani, előző napon, ugye első horgásznapomon kb. 2 órát kellett várnom a kapásra. Itt meg hát 5 percet se, maximum 5 percet. Komolyan mondom, hogy egyszerűen csodálatos ez a víz. Ha az ember tudja, hogy hol keresse a halakat, és jó a csali, meg a módszer, akkor nagyon hamar lehet kapást elérni. Ahhoz képest, hogy abba az irányba dobtam be, a hal már elment teljesen oda. Kicsit tartok is tőle, hogy nagy belemenjen ebbe a tavirózsába itt mellettem. Hú, most végre visszafordult. Már egész itt volt a tavirózsa mellett. Kicsit elengedem a halat, rányítottam a fékre, mert itt van a vízbe egy nagy faoszlop, és egész jött ki itt jobb oldalon már a part szélébe. Hogyha ilyen helyzetbe kerülünk, akkor mindig érdemes kinyitni az orsódobját, hogy érezze, hogy könnyen tudja húzni, és akkor be fog rohanni valószínűleg, mint hogy ez most is történt. Ismételten itt volt a part szélébe. Most már láttam a halat, egy hatalmas tükrös van a horgomon.
Hú, és nagyon brutális erővel küzd. Azt a mindenit! Azt! Fordulj meg, légy szíves, hogy mennyien összegyűltek itt nézni. Tökéletes akadás a kemény szájba. Gumikukorica még rajta. Na mennyi gyerekek, oda sem merek nézni. 28. 28, 65. A csali kombináció egy BCM plusz gumikukorica és egy 20 mm-es BCM plusz bojliból állt, de ez a bojli nem akármilyen, mert be van áztatva egy rákkivonattal összekevert ráksűrítménnyel. Ez a dip, nevezzük annak, én egyébként nem szeretek dippelni, de ezeket a természetes összetevőket, természetes kivonatokat nagyon szeretem, és ez most is bemutatta, hogy mennyire jól tud működni. Szóval ez a BCM plusz bojlinak két alkotó eleme egyébként. A Bledi rekordom megfogása után úgy döntöttem, hogy szeretnék ősszel is visszatérni, de mivel évelején nem váltottam jegyeket, ezért csak abba bízhattam, hogy lesz valakinek eladó engedélye. Éppen hazaértem a nyaralásból, már is rám mosolygott a szerencse, mert szeptember közepére egy spori éppen jegyeket árult, amikre gyorsan le is csaptam. Visszaérkezésemkor zord borongós őszies idő fogadott, a szél nagy erővel fújt, az eső pedig váltakozva esett. Az egyik pecámat dobtam be, elkezdett esni az eső, úgy döntöttem, hogy felveszem az esőnadrágomat, de nem jött össze, mert közben elhúzta ezt a botot. Hát ez a Bled, ez csodákat rejteget. Amennyire nehéz benne halat fogni, hogyha az ember jókor van jó helyen, akkor nagyon gyorsan kapás lehet, mint hogy az most is látszódott. Valahogy ezt a szakadó esőt sikerül mindig kifogni, de hát, hogyha ilyenkor eszik a hal, akkor se baj. Még csak most jön be a jelölésem. Körülbelül egy olyan, 30 métert biztos elrohant a hal. Folyamatosan húzta. Próbálom finomabban fárasztani, de itt van a parti törés.
valamennyire húzni is kell a halat, most meg pláne ő megy el. Hiába a 35-ös zsinór, hát nagyon komoly ereje van. Körülbelül 20 perce küzdök ezzel a hallal, és még mindig olyan kirohanásai vannak, hogy azt gondolom, hogy közel kell legyen a 20 kilóhoz. Gyere szépen! Az az! Köszi! Thank you! Hát ez 20 feletti. Azt a... Akadás tökéletes. Úgy, ahogy azt megterveztük. 16-os PCM plusz boilie az lejött, de a kukorica még rajta van. Hát nem sokat az fáradtott magára a csali a vízben. Mínusz 1,8-ról indul, mert most annyi a mérlegelő súlya. Megmondom őszintén, én már rámértem. Na Endre, mondd, hogy mennyi? 21 kiló. Az első hal, 20 plusz, és 10 percen belül. Ide nézzetek, milyen gyönyörű aranyszínű töves. Imádom ezeket a halakat, imádok itt horgászni. És hát a tó is szeret, mert mindig megajándékoz egy gyönyörű kincsel, mint hogy most is. Spombbal egyetlen egy adagot etettem be. Ebbe 16-os, 20-as és 13-as BCM plusz boilie van vegyesen. Most is így fogok cselekedni, mert itt Bleden az a tapasztalatom, hogyha minden arra jövő pontját meg szeretnénk fogni, akkor nagyon maximum ennyit érdemes bedobni. Itt a legtöbben annyit etetnek, amennyit csak tudnak, de ezzel pont ellenkező hatást érnek el, hiszen hogy csak egy vagy két pont jön az etetésre, már pedig itt azért nincs olyan nagyon-nagyon sok pontja ebbe a vízbe már, akkor az egy-két pont eszik egy kicsit és tovább megy. Ezért a tapasztalatom az, hogy ez a megfelelő mennyiség. Fix végszerelék lelke, többek között a hegyes horog. Ha nincs megfelelő hegy, horoghegy, akkor nagyon lecsökkennek az esélyeink a kapásra, hiszen nagyon könnyen kifújja a hal, nem akad bele a szájába. Úgyhogy ezt hatványozottan odafigyelek mindig. Csali az egy szem Corn Wafters, egy venomos BCM plusz, amelynek az érdekessége, hogy ugyanabba a lötyibe ázik, amiben a Chalizó boilie is. Ezt a Chalizó boilie-t 2025-től lehet majd elérni a boltok polcain. Egyelőre tesztelem, de hát hihetetlen hatásfoka van. Szóval egy 16 mm-es boilie és egy gumikukorica, össze van húzva kis szilikongumival, hogy ne menjen közel a horoghoz. Elsőben nem a legjobb PV-azni, de hát próbálom megvédeni a bogózódástól a szerelékemet. Minél hamarabb bedobom. Még csak most jön be a jelölésem. Jó néhány métert lehúzott ez a hal. Hosszú idő után végre sikerült tőle zsinort lopnom. És hát szerintem ez egy jó nagy pont lesz. Már legalább fél órája fárasztom. És még mindig megy itt jobbra-balra. De egy pillanatra már megláttam az előbb. Imádom, amikor jönnek föl ezek a nagy buborékok, az általában azt jelenti, hogy 20 kg feletti pont lesz.
Gyere szépen! Yeah. Akadás az brutális ismételten. Hát a boili az. Ennyi maradt belőle. BCM plusz és a gumikukorica. Az itteni nyerő kombó. Ezt a csodálatos tövest nézzétek. Gyönyörű rózsaszín színű a hasa. De mérjük le, mérleg az ki van tárázva. Minél hamarabb. Na nézzük. Az időjárásnak köszönhetően ismét egy álompece kerekedik itt ki. 3 pontyból, ez a második 20 kg feletti, ezúttal közel a 22 kg-hoz. Nagyon gyönyörű. Ugye a klipsz az ki volt akasztva, úgyhogy most visszaakasztom. Ezt megoldom úgy, hogy bedobom, itt pörög le a narancssárga zsinórjelölő, visszatekerem, de 10 méter feletti vízben nem kell félnem attól, hogy leér a horog vagy az ólom a fenékre, és esetleg kiüti a horoghegyét, mert bőven van idő megcsinálni ezt a mozdulatot. Bedobom, visszaakasztom a klipszet és kitekerem. Szerintem kb. 4-5 métert süllyedhetett. Csalit pedig újat rakunk, horoghegyet ellenőrizzük, ha kell, akkor megfenem, de nem kell. És megy vissza. Ugye sokszor elmondtam már, hogy kedvenceim a hidegfrontok, ha pontyhorgászatról van szó. Hát itt most komoly hidegfront van, nagyon brutális széllel, és hát adja is a halat, nem csak otthon, hanem itt Bleden is. Itt a csalizós vödröm, gumikukoricába megy vissza, amit az előbb használtam. Beszoktam kicsit áztatni megint, hogy szívja csak magába ezt a rákos cuccot, és kiveszek egy másikat, ami már régebb óta ázik, Marvelnek is tetszik. Ezúttal a 16-os boili volt a nyerő, megint csak. Ugyanaz a dip, mint a kukoricán, és ez megy föl csalinak. Meggyőződésem, hogy ez a csali annyira intenzív illatú, hogy kiválogatja a szemek közül, amik a fenéken vannak. Ugye eleve nem etetek sokat, tehát viszonylag könnyű dolga van, de egy biztos, hogy itt ez nagyon jól működik ezen a vizen, és nagyon jól adja a nagy halakat. Egy 35-ről 47-re felvastagodó előtét zsinort használok, 142 g-os távdobó olmot, a horogelőkém az 47-es fluorokarbon, egy nagyon merev fluorokarbon, kis karikával érdekesen megkötve, hogy szabadabban tudjon mozogni, és 4-es Crank X horog, lekarikázva alulra, hosszú befordítóval, és nagyon sokat játszottam ezzel az előkével, hogy fordul jól. Hát láthatjátok az eredményt, az összes halnak teljesen mélyen akad. Totálisan 4-5 centire benn van a horog, esélye nincs, hogy elmenjen. Bedobás után, ahogy beérkezik az ólom, ahogy vízhez ér tulajdonképpen, egyből kiakasztom a klipszet, hogy a beérkezés helyén menjen lefelé. Ha nem akasztanám ki a klipszet, 10 méteres a víz, akkor közelebb jönne az ólom. És nekem ahova beesik a spomb és ahova eltetek, ott szeretnék horgászni, úgyhogy ez fontos, hogy bedobás után mindig ki kell akasztani egyből a klipszet. Azt a mindenit most állt meg. Levitte a 100-as jelölésemet, úgyhogy 55 méterre voltam bedobva. Jaj! És még megint megy. Az a félő, hogy csónakok ne vigyék el majd a zsinort. Pont jön 2, körülbelül ott lehet már alattuk. Fölálltam egész ide a patkára, minél magasabban legyek, mert az előbb megpattant valamin a zsinór. Nagyon megy ki a part irányába. Azért rohantam ennyire el ide oldalra, mert reggel úgy jártam, hogy egy hal teljesen kioldalazott ide, és ráment a kövekre. Nem akartam, hogy most is ez történjen. Próbálom szép lassan elhúzni a halat ebbe az irányba, mert itt olyan magas a part, hogy nem tudnám megszákolni.
getting tired. Brutál hossza van. Yeah. Thank you. Ezt a szájat nézzétek meg, hogy elveszik benne a pici boilie. Hát az akadás az szenzációs. Alig bírom kivenni a horgot. Nagy nehezen sikerült. Nézzük a súlyát. Hát itt legalább 30-an kíváncsiak rá. Nézzük csak, hol van a 20. Jó, így fogom. Hát ő eddig a legnagyobb, brutális hossza van. 22 kg felett. Csoda szép ponty. Hihetetlen az itteni peca. You're welcome. Jó kis kapása volt ennek a halnak. Itt a citromsárga 100 méteres jelölésem. Most húzom vissza. Közben felvettem a kabátot, mert nagyon hideg van, és egy ideje tart már ez a fárasztás, pontosan azért, mert brutális ereje van ennek a halnak is. A csatorna, a villany az innen megy be a szigetre, és az nagyon nagy csövekbe megy alul a fenéken, amelyek le vannak pántolva, több pánttal, és nagy valószínűséggel az előbb az egyik ilyenbe elakadt a hal. Voltam már kb. 150-200 méterre ott balra is, a csónakokról próbáltam kiakasztani a halat. Most meg itt egész jobb oldalról próbálom. Ezen túl nem tudok menni ezen a bokron túl, de talán úgy érzem, hogy most már lejött róla, nem akarom elkiabálni, mert ez egy nagyon nagy halnak tűnik egyébként. Hú, basszus! Azt a... Hú, mekkora ponty! Wow! Végre sikerült egy tükröst fognom. Nagyon szép sötét színezete van. Mérjük meg, hogy mekkora. Hatalmas hassal rendelkezik. Na nézzük. 27,2 kg. Nézzétek ezt a csodaszép bledi óriást. Milyen komoly béllel rendelkezik. Nagyon komolyak az itteni halak. Egyedülálló színezetük van, meg egyedülálló formájuk is. Akkora a hasuk, hogy hihetetlen némelyiknek, mindenki is. Ráadásul brutálisan erős volt. Ahogy most nézem a farokúszóját, az is nagyon nagy méretű, aránytalanul nagy. Gondolom ezért küzdöttem vele ilyen sokáig. Bement akadóba, rátekeredett a másik botra, de végül csak meglett. Jaj, de örülök. A mai hajnal sem múlik el kapás nélkül. Ez az utolsó napom, és hát elég jól indul. Körülbelül egy másfél órája lehet benne szerelék, és elstartolt vele valami. Reméljük egy jó nagy ponty. Húzni kell erősen, mert nehogy elakadjon a fenékem. Több alkalommal is előfordult.
Az eddigi kifogott pontjaimnak hatalmas úszói voltak, főleg farokúszójuk, és jó erővel is küzdöttek. Hát ő most kicsit könnyen megadta magát, de hát ez köszönhető annak, hogy nagyon pici a farokúszója, nagy testéhez képest, aránytalanul kicsi, de a lényeg, hogy egy újabb 20 feletti tartatok a kezemben. Te csodás, Bleden! Az eddigi legjobb Bledi túrámra sikeredett ez a horgászat, köszönhetően egyrészt annak, hogy nem egy frekventált helyen, hanem egy eddig még nem bántott területen kerestem a halakat. Pontosan ezért is működött ilyen jól, mert ezen a területen nem számítottak veszélyre a halak, nyugodtan táplálkoztak. Természetesen a közösségi médiában megosztott fotóim miatt már ez a hely is frekventáltnak számít, de ne keseredjetek el, nyugodtan próbálkozzatok ti is olyan részeken, amelyeket kevésbé pecáznak. Vagy ha inkább biztosra mennétek, akkor nézzétek meg a YouTube-ra már feltöltött Bledi helybemutató filmemet, ahol az általam jónak gondolt helyeknél elmondom, hogy körülbelül milyen távolságra érdemes pecázni. Összegezve, hogy jó eséllyel pályázzunk 20 kg feletti pontyokra Bleden, az első fontos tényező az ugye a helyválasztás, amiről ezidáig beszéltem, a következő, a második, az pedig a csali és az etetési taktika. Én a BCM plusz Boilie mellett tettem le a voksomat, mert a Bledi tóban élő pontyok természetes táplálékként apró rákokat, kicsi kagylókat és szúnyoglárvákat esznek. Ezért a nagy mennyiségben rákos összetevőket tartalmazó BCM plusz Boilie-t is természetes élelmükként azonosították. Fontos, hogy a boilie mellé magot ne etessetek, mert egyébként észre fogják venni a pontyok, hogy ez egy etetés, és el fog veszni a BCM plusz Boilie természetes aromájának az előnye. A harmadik tényező a Bledi nagypontyok megfogásához az a hajszálpontos, kiklipszelt, zsinórjelölt horgászat és az egyszpomnyi etetés. A negyedik a jól összeállított végszerelék. Mindig nézzétek meg, hogy hogyan működik az előkétek. Próbáljátok ki a kezeteken, hogy befordul-e a horog, és csak akkor rakjátok fel az előkét, hogyha 100-ból 100-szor befordul. Minden bedobás előtt ellenőrizzétek a horoghegyet. Hogyha nem elég hegyes, akkor vagy fenjétek meg, vagy cseréljétek ki, mert nem sok alkalommal lesz a halak szájába a csalitok, és lehetőség szerint, hogyha oda bekerül, akkor akadjon is be. Azoknak a pecásoknak, akik a jövőben terveznek kilátogatni a Bledi tóra, remélem, hogy megint tudtam segíteni egy kicsit. Köszönöm szépen, hogy ma is velem tartottatok, sziasztok!